Varga Livius vagyok. Zenélek, petszázok, tabletezek, és a Timehop alkalmazásnak köszönhetően függő lettem. Időgyűrű függő. Ráckeve jó hely. Tele van csenddel, vízzel, ettől nagyon fel tudok töltődni. Elektronok is vannak itt, ezektől meg az autóm tud feltöltődni. Olyankor is, amikor nem süt a nap. Benzin? Na, az meg nem kell bele. Én anélkül indulok expedícióra. Várom az indulást, pedig fontos dolgokat kell itt hagynom. 2 kutyát, a Dunát. De hát, aki rákattant az utazásra, az így jár. Ahhoz, hogy az alkalmazás működjön, ki kell menni a terepre. Ezúttal irány észak-északnyugat, a Gerecse. Hogy miért pont a Gerecse? Hát mert ott van ő. A nagy ő. Ott él, amióta csak a világra jött. És most meglátogatom. Sőt, filmet is készítek róla. A tabletemmel navigálni is lehet. Nem csak időben, hanem térben is. A járgányt kölcsön kaptam. Villanymotor hajtja, és napelem tölti az aksikat. Tehát abszolút környezetbarát. Persze száguldozni nem lehet vele, de ez nem is hiányzik. Egészen másra vágyom. Hoztam pár kamerát. Éjjel-nappal látót, leskamerát, fejkamerát és kameracsapdát is. Hát itt volnék. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy egy kicsit sem vagyok megilletődve. Ő az. Az öreg tölgy. Lehet vagy 400 éves. Remélem, hamar megbarátkozunk egymással. No csak, hát itt meg mi történt? Egy nagy pele. Nemrég pusztulhatott el. A kicsik még élnek. Fészkestől potyoghattak le, így ők túlélték a zuhanást. Valahol ott lehetett a fészek. Lehet, hogy valami madár vagy ragadozó verhette le. Legjobb lesz, ha itt maradtok. Itt biztosan rátok talál majd valamelyik rokonotok. Nem sokára hálóhely után kéne néznem. Valahol ott fent az emeleten lesz a vendégszobám. Ha egyáltalán fel tudok jutni. Tudom, fogyókóra. Hogy mindent pontosan dokumentálhassak, bekamerázom. Ilyen a LES kamera képe éjjeli üzemmódban. No hát, itt vagyok fenn a fán. Eléggé este lett, mire megérkeztem. Feladatom az, hogy építsek egy mini tábort, az én kis függőkertemet. A szomszédságomban egy lódarásfészek van, ennyit már felfedeztem. Minél előbb szeretnék fölhúzni ide egy kis szúnyoghálót, és aztán majd eszem. De mindig csak sötétben, mert a lódarazsak imádják a húst, és én hoztam bőven. Az első tényleg ez a darázsvédelem megalkotása. Ennek a fele sem tréfa. ...400 éves fa, és lódarazsakkal őrzi magát. Zseniális. Én nem merek itt elaludni, az biztos. Bár csak reggel lenne már. Mintha valami motoszkálna ott fent. Csak nem a másik pele szülő keresi a kicsinyeit. Egyszer valahol olvastam, hogy a pele az egyik legfalánkabb állat, és mindent megrák.
Még a kötelet is. Na jó kis éjszakának nézek elébe. Kösz. Hát eseménydús egy éjszaka volt, nem mondom. Már alig vártam, hogy megmozgathassam a tagjaimat. Alpinista barátom Józsó tanítgatott kötéltechnikára. Nem akarok szégyenben maradni. Még a sisakját is kölcsön adta. Ezen van a fejkamerám. 400 éves tölgy. Na, most gyakorlom a mászást. Az egyik ágról a másikra. Gyerekkorában mindenki mászott fára, de ez egész más. Nagyon messze vannak az ágak egymástól. Irgalmatlanul masszív lény. Ez az öreg fa. Hát gyakorlás. A tudás anyja. Repetíció ezt. Mater. Studa. Aurum. Ója. Azt mondhatnánk, hogy ja, mi ez fakéreg, igaz? Nagyítóval? Egy nyüzsgő város. Azt hiszem, a dolgozók hosszú sorát nézhetjük itt. Ők a mi barátaink, a hangyák. A kéreg alól érkeznek, és a kéregbe távoznak. Hosszú szuperstrádák a faholt részében. Fekete fahangyák. Első pillantásra, mintha össze-vissza rohangálnának. Ám ha egy kicsit a dolgok, vagyis a kéreg mélyére pillantunk, felfedezhetjük a rendszert. De vajon merre lehet az úti cél ebben a kéreg labirintusban? Hát itt van. És mintha lenne itt még valami, vagy valaki más is. Egy idegen, egy vendéglárva. Ügyesen álcázza magát. A hangyák láthatóan kedvelik. Hogy miért? Hát ezért, az édes, bódító váladékért. Ez az egész egy nyüzsgő hangyabár, ahol mindenki maga csapolja az italát. Csak meg kell nyomni a gombot, és már is jön a következő adag. Na, vedd már el! Jöhet a következő. De mi lehetett itt 400 évvel ezelőtt, amikor házigazdám született? Mindjárt megtudom. Ez a fura szerzet egy tölgymak ormányos. Csatornát szeretne fúrni a fejlődő termésbe, hogy abba rakja a petéit. Ám most a tervét fúrták meg. Nincs mese. Állják te ezt. Akarom mondani, a mak el van vetve. Ahogy elnézem, ennél ideálisabb otthont nem is választhatott volna magának. Vagy mégsem? Nem, ez nem lódarás. A pompás utonállók csak szomjukat csillapítják, és már is továbbállnak. Mi van? Csak nem egy tölgymak ormányos volt a reggeli, hogy ennyire megszomjaztál. A tavacska és környéke az énekes madaraknak is igazi édenkert. Hát ide kerültél. Lám, ha a víz eltűnik, az élet akkor sem áll meg. Sőt. Na, errefelé hiába keresitek. Ideg, ideg, ott is ideg. Ez az. Minél nagyobb vagy, annál kevesebb a rátleselkedő veszély. Nem, a menyét nem veszélyes. Rád semmiképp. Sőt, évszázadok múlva is itt él majd az egész família. Mert nálad biztonságban érzik magukat. Miként most is, valamelyik ősöd odújában. Olyan nagy leszel majd, mint a többiek. Sőt, elárulom, hogy sokkal, de sokkal nagyobb. De még nála is nagyobb. És magasabb. És terebélyesebb. Na, az ilyen apró, magányos harcosoktól nem kell tartanod. Nem tud kárt tenni benned. A zöld lombszöcske különben is ragadozó. Csak rovarokat fogyaszt. Hát persze nem ekkorát. Ez egy igazi birodalmi lépegető. Micsoda páncélzat. Egy hím orrszarvú bogár.
Vele ritkán találkozol, ám tartanod tőle sem kell. Lárvái a korhadó tölgyek gyökereiben fejlődnek. Micsoda karmok! Egy másik páncélos szörnyeteg. Egy termetes, nőstény szarvasbogár. Párja a hatalmas rágókat viselő hím párbajra készül, fent a magasban. Az éles karmok nem csak a feljutást könnyítik meg, a biztos kapaszkodás a győzelmet is jelentheti. A szarvasbogaraktól sem kell tartanod, csak nedveket fogyasztanak, és korhadéklakók. Korhadék pedig az erdőben akad bőven. Idefönn azt gondolná az ember, hogy az öreg tölgynek semmi baja nem lehet. Pedig itt a legsebezhetőbb. Akármerre nézek, mindenütt hernyók rágnak. Na de hát, ha több mint 300 évet kibírt hernyókkal, nem nekünk kell érte aggódni. Na, erről beszéltem. A gyapjas lepke hernyója. Nem néz ki nagyon barátságosnak, sőt, csak a leveleket rágja, de azokat nagyon. Igazi lombzabáló, és soha nem egyedül rohamoz. Hát te ki vagy? Egy szövőlepke hernyó? Csak bábozódjatok be, majd szólok én az aranyos bábrablónak. Akkor annyi lesz nektek. Csúcstámadás következik. Pontosabban lombkorona szint mászás. Kezdek belejönni, hála Józsó barátomnak. És már élvezem is, sőt, egyre jobban élvezem. Ez egy külön univerzum, a tölgyfa. Lehet, hogy valamelyik előző életemben madár voltam. Vagy bele? Nézzük csak. Mi van? Na ne! Ez mikor lehet? Ez sokkal a tölgy előtt van. Ez még a tölgy ükapja előtt van. Gyerünk ide. Hát itt vagyok. Egy igazi őserdőben. Mindegyik fa magasabb, mint az én öreg tölgyem. Sokkal magasabb. Azért jöttem, hogy megkeressem az öreg felmenőit. Egyelőre csak fenyőket látok. És mohát, sok-sok mohát. Pedig gomba és korhadék van itt is rendesen. És páfrány. Patakvíz viszont kristálytiszta. Akármerre nézek, csak fenyő és fenyő. Azt hiszem, kicsit elszámítottam magam. Ahogy elnézem, itt az öreg tölgy felmenőit nem fogom megtalálni. De még a legöregebbük fájét sem. Ám van itt valami más. Egy siketfajt kakas. Éppen dűrrög, azaz teszi ezt szépet. Valahol itt lehet a vetétás is. Na, mit mondtam? Ha most megszólalnék, akkor sem hallana. Egyik sem. Ugyanis amíg kitátja a száját és köszörüli a torkát, annyi vér torul a fejébe, hogy elzáródik a fülnyílása. Ez az, jöhet a mérkőzés, a hóporond ördögei. Gyerünk, vagy neki! Hangosabban, ez az! Na ja, ilyen hótalpakkal könnyű. Az nyert, aki hangosabban leordította a másikat. Hát elég fura szabályok. Ó, hát ezért volt a nagy felhajtás. A győztes jól megérdemelt jutalma. Megvallom, egy kicsit szégyellem magam, mintha egy hálószoba kulcsukán leskelődnék. Az ott tényleg az, aminek látszik. Azt hiszem, itt az ideje, hogy lelépjek. Talán
Talán a dzsungel könyvében olvastam, hogy a vadállatok nem szeretik a tüzet. Nem gondoltam volna, hogy egyszer még visszasírom a lódarazsakat. Öreg tölgy, hol vagy? Alig, hogy elbúcsúztam szépkorú vendéglátómtól, hazaérve újabb visszautasíthatatlan meghívás várt. Ezúttal egy hamisítatlan jégkori képződmény, a Kárpát-medence harmadik legnagyobb állóvize, egyben Európa legnyugatabbra eső, az Öreg tölgynél legalább 50-szer idősebb sztyeptava lát majd vendégül egy kis múltnyomozásra. Hát, ez nem lesz semmi. Irány a Fertő és a Hanság. Fertő. A neve alapján nem túl bíztató hely. Persze ez a szó itt nem a betegségekre utal, hanem csak mocsaras, sáros helyet jelent. Mázli, hogy ide értem napnyugta előtt. Majd meglátjuk, milyen lesz sötétben. Az lenne a legjobb, ha megláthatnám ezt a területet nappal, holnap után tegnap előtt, 100 év múlva, 1000 évvel ezelőtt. Végül is csak egy gombnyomás, de most maradok a jelenben. Navigare, necesse, ezt. Ezt figyeld! A hajó megakadt, nem akar tovább menni, szerintem felült valami nádra. Na már meg is zavartam valamit a nádban. Már kiértem egy szélesebb részre, és azt érzem, hogy mára ennyi talán elég is volt a szűkösködésből. Szerintem állat adja ki. Nem sokára körülnézünk, hol sikerült kikötnem tegnap éjjel. Mintha a madárhangokat is hallanék. Van itt minden. A halássas felriasztott mindenkit. Engem is beleértve. Nektek mutatom meg. Innen jön a hang. Hallok fácánt. Vadludakat. Ugrott egy keszekszerű valami. Nem sokára eszünk is. Szóval itt ébredtem. Fertőtó. És ott egy nádi poszálta. Amerre nézek, mindenütt nádas. És persze víz. Rengeteg víz. Vajon honnan került ide ennyi víz? Nem sokára kinyomozom. A mai program. Búvárkodás, madárles, és egy kis időugrás. Time hop.
Az egész valahol itt, a hegygerinc közelében kezdődhetett. Rengeteg hó és jég gyűlt össze. Aztán az éghajlat enyhébb lett, a gleccserek pedig egyre kisebbek. Azaz elkezdtek olvadni. Ennyi hótaposás után megszomjazik az ember. A grönlandi gleccserekből származó jégkockákért vagyonokat kérnek el a jobb európai bárokban. Pusztán azért, mert annyira tiszta, steril, hisz még a jégkorszakban keletkezett. Valóságos vagyon fekszik a lábam alatt. És még ittam is belőle. Ahogy a gleccser visszahúzódik, a helyén kisebb-nagyobb mélyedések maradnak vissza. Ezekben az olvadékvizek összegyűlnek. Kristálytiszta vízű tavak, tengerszemek jönnek létre. A víz csak ugyan kristálytiszta, és lakatlannak látszik. De valami, mintha lenne itt. Noszat, az élet első jele. Az olvadékvíz aztán tovább folyik, egy-egy cseppjét csak a mohák képesek megállítani. Ott mintha mozogna valami. Ahogy elnézem, az alpesi gőtepár épp nászra készül. Ez az apró kétéltű csak az ivarérettség elérése után 2-3 éves korában tér vissza a vízbe. Felöltözöm munkára. Egyszer mindenkorra értse meg mindenki, hogy egyedül vagyok. És van még egy kamera. Ott fent. Oh yeah. Vajon honnan került ide ennyi víz? Utoljára az olvadékvíznél és a Gőték medencéjénél tartottunk. De vajon mi lesz a többi vízzel? A nyomok sajnos nem a mennyországba, hanem a föld alá vezetnek. Itt is csepp, ott is csepp, rengeteg csepp. És szőrszálak. De hisz, ez egy lepke. Mégpedig egy vörös csipkés bagoly. Csak áttelelni húzódott a barlangba. Újabb cseppek. És egy láb. 2. Na ne. A végén pedig ott egy denevér. Ő is hibernálta magát. Elképesztő, hogy a cseppek mennyi gyönyörűség létrehozására képesek. Persze, ha van elegendő idejük rá. Több 100, 1000 év. Vagy még több. A kőzeteken átszivárgó vizek kristálytiszták. A barlangba érve kiválnak belőlük a felszínről szállított ásványok és baktériumok. Itt úszkál valami. Egy vakrák. Nem csak látását, hanem időérzékét is teljesen elveszítette. Ez utóbbin persze nem is csodálkozom, én is jártam már így. Miután a vízhőmérséklet állandó, a vakrák életritmusa napszakokhoz vagy évszakokhoz nem kötődik. Akkor szaporodik, amikor kedve van. Ezt a folyosót bizonyára nem csak cseppek válták ki. Iszonyatos mennyiségű víznek kellett itt keresztül folynia. Ma volt egy kis napsütésem.
De úgy látom, ennyi volt a szerencsém, mert már éled is a szél. Úgyhogy több elemmel is küzdenem kell. Az egyik elem a szél, a másik elem az eső, és úgy látom, a legfőbb elem pedig a nádas, maga a hanság. Jaj! Beakadtam az óriás hajómmal. Mindig belakadok a bal oldalon a nádba. A nádba, amiből itt nincs kevés, a Fertőtó magyar szakaszán vagyok, melynek 4/5 nádas. A szigorúan védett nádas rész határán vagyok. Egy német csónakkal, egy francia sátorral, és egy szovjet elektromos motorral. Oda megyek, ahol kócsagot és gémeket látni. Csudavilág, vízivilág, madárvilág. De előtte még egy kis nyomozás. Vajon hová tűnik a barlangból az a rengeteg víz? Ha valami, akkor ez a víz aztán kristálytiszta. A kőzeteken átszivárgó olvadék és csapadékvizek hordalékuktól és oldott ásványaiktól megfosztva szűk nyiladékokon át bukkannak, néha természetes szökőkutak formájában préselődnek újból napvilágra. És így megszabadulva a sötétség világától, azon nyomban dobzódni kezd bennük az élet. Természetesen ezúttal sem egyszerű kívülállóként próbálom szemlélni a történéseket. A patak környéke valóságos terű asztalkám egyeseknek. A hegyi billegetőnek és a barázda billegetőnek mindenki. A vízirigónak azonban máshogy tálaltak. Vajon mi lehet a víz alatt, amiért ez a picike madár képes beugrálni a jéghideg vízbe? Egy tegzes. És már is viszi a zsákmányt a zuhatag alatt kialakított fészkébe. Ahol a vízesés eléri a patakot, a tiszta oxigéndús vízben csak úgy nyüzsög az élet. Tegzesek, férgek, apró rákok százai. Igazi éléskamra. És mindez csupán 2 szárnycsapásnyira a lakásától. Hát igen, élni tudni kell. Én is szenvedélyes pecás vagyok, de amit ez a madárka művel, utánozhatatlan. A lábai nem kifejezetten úszásra termettek. Ám a szárnyaival kiválóan evez. A vízirigó a párjával melegváltásban eteti 4-5 fiókáját. Szinte folyamatosan dolgoznak. Közben persze nekik is táplálkozniuk kell, hogy bírják energiával. Az éléskamrából a zsákmány az előkészítőbe kerül. A tegzes lárva lakócsövét eltávolítja, és a lárvát gondosan megpuhítja, mielőtt feltálalja a fiókáknak. Hát a madárlest kicsit később keresem meg, mert elerett az eső. De ez is gyönyörű. Itt ez is gyönyörű. Térjünk vissza inkább a rohanó kis patakomhoz.
Ó, ezt már szeretem. Szép, nagy, lassan hömpölygő folyó. Hát, ha abban a kis patakban annyira tobzódott az élet, mi lehet ebben? Nem tévedtem. Egy víz alatti fészek. Ikrák. Rengeteg ikra. És mozog bennük valami. Kezdenek kikelni az ivadékok. Milliónyi apró harcsa. Akkor viszont az apjuknak is a közelben kell lennie, hiszen ő őrizte eddig az ivadékokat. Megjött a fészek ura. Termetes egy darab. Lehet vagy 2 méter, és legalább 50 kiló. Szerencsére van vagy 20 kiló előnyöm, különben bajban lennék. És persze épp most nincs itt a pecabotom. Az élősködő ingolák láthatóan nem zavarják. Jól van, öreg, nem bántok én senkit, jó? Csak nyugi. Csak nem egy viza. Egy valódi élő viza. A világ legnagyobb édesvízi hala. Ez az óriási tokhalféle csak ívni jár a folyókba. Életének nagy részét a tengerekben tölti. Ehhez a látványhoz csak ugyan időutazás kellett. A Kárpát-medencéből ugyanis már régen a vaskapui duzzasztógát megépítése óta eltűnt. Ez a furcsa, leginkább korallhoz hasonlító képződmény a tiszavirág lárváinak telepe. 3 évet töltenek a víz alatt, legalább 20-szor vedlenek, majd az utolsó vedlésük már a felszínen történik. Előbújnak a szárnyas rovarok, és megindul a rajzás. Rögge 3 óra alatt lezajlik az egész felnőtt életük. Párzanak, lerakják a petéket, majd elpusztulnak. A petékből kikelnek a lárvák, és elkezdődhet újabb 3 nyugodt év. A madár lesz csak egyféleképpen jó. Teljes csendben. Lehet, hogy megint eső lesz. Behúzódom eső elől. De közben madarak is jönnek, úgyhogy megnézzük őket. Itt vannak. Ugye megmondtam, hogy érdemes egy kicsit várni. A kanalas gémek biztosra mennek. I love this game. A nagy kócsag talán a legszebb vízimadár. Nem véletlenül lett a hazai természetvédelem címerállata, és került az 5 forintosra. Ne vesszetek össze, srácok. Jut mindenkinek. A villám, a szél, és mindenütt a víz. Alattam, fölöttem, körülöttem, engem is vele a víz. De milyen volt ez itt a jégkorszakban? Meg is nézzük.
Time. Ismerek egy pecás mondást. Kis víz, kis hal. Nagy víz, nagy hal. Ez pedig rettenetesen nagy víz. Már fertőtavi időutazásaim során elhatároztam, hogy egyszer személyesen is felkeresem a minden vizek forrását, a hegységek hegységét, a Magas-Tátrát. Hát most eljött az alkalom, időnyomozók, tartsatok velem! A Magas-Tátra a Kárpátok legmagasabb hegysége. Valóságos felhőkarcoló. Nem is csodálkozom, hogy ennyi itt a felhő. És persze, ahol sok a felhő, ott a víz sem kevés. Sőt. Micsoda méretek. Oh. Nagyon tetszik ez a világ. Nagyon tetszik ez a világ. A jótékony szél időnként elfújja róla a felhőket. Így, miként az egy rendes felhőkarcolóhoz illik, a lenyugvó őszi napfényében megmutathatja pompás csúcsait és gerinceit. Nem tudok haladni, le kell feküdni, amíg így fúj a szél. A szél pedig ezen a tájon szinte állandóan fúj. Nem csak én kapaszkodom, hanem minden élőlény, amely itt találta meg élőhelyét. A kapaszkodás képessége az alhavasi régióban a létezés elengedhetetlen feltétele. A törpefenyők törzsükkel szinte átörelik a sziklákat, és szétterpeszkednek a talajon. A törpecserjék és a fűfélék gyökereikkel a kőzetrepedéseket hódítják meg. A vékony talajrétegbe kapaszkodva tágítják tovább a hasadékot. A csupasz sziklafelszíneket pedig, amelyekről azt gondolná az ember, hogy ezeken aztán az égvilágon semmi nem tud megkapaszkodni, tarka-barka zúzmók lepik el. Ezek a moszatok és gombák együttéléséből kialakult szervezetek igazi pionírok. Az élőhelyeket először ők veszik birtokba. Most én is pionírnak érzem magam. Mielőbb birtokba szeretném én is venni a lehetőleg szélvédett, élő, pontosabban éjszakázó helyemet. Na, ez mintha már foglalt lenne. A szirtisas megelőzött. Valahol itt kéne megtalálnom az én kis sasfészkemet. Nem lesz egyszerű. Hát igen, ők is ismerik a mondást. Ki korán kell, az nem ázik meg. Valami hasonlót kellene nekem is találnom. Na, ez talán jó lesz. Mintha ebben az üregben is lakna már valaki. Nem épp ilyen hálótársra gondoltam. A hegyi zugpók nem csak sziklamászókat megszégyenítő ügyességgel kapaszkodik, hanem ügyesen kihasználja a lakóhelyének adottságait is. Sűrű szövésű hálójába a zsákmány gyakran a szellő hátán érkezik. Úgy is mondhatnám, nem a zavarosban, hanem a szélcsatornában halászik. Beérkeztem a sasfészekbe. Elég erős a szél, de a látvány hihetetlen. Szemben a Tátra legmagasabb csúcsai. Itt fogok éjszakázni ma. Nagyon úgy néz ki. Minimális táborverés, hálózsák, mi egyéb. Nincs is nálam túl sok minden.
Legjobb lesz, ha gyorsan bebábozódom. Jól lehűlt a levegő. Lehet, hogy mégsem ősszel kellett volna ide jönnöm. Tavasszal talán kellemesebb ez a világ. Na, mindjárt meglátjuk. Micsoda színkavalkád. Ahány kőzettípus, annyiféle talaj, és mindegyiken meg annyi vadvirág. És az illatokat még nem is említettem. Az olvadékvizek jó részét a tőzegmohapárna szivacsként szívja magába. Az apró spórás növénykék a szárukon kötik meg a vízcseppeket. A havasi mormota az egyik kedvencem. Azokon a rövidfövű hegyi legelőkön él, amelyek talaja elég mély ahhoz, hogy kiáshassa üregét. A tavaszi ébredést követően sokat esznek, szorgosan növesztik zsírpárnáikat. Mivel csak felületesen rágják meg az ennivalót, ezért csak a látszárú növények egészen friss és könnyen emészthető fiatal hajtásait és leveleit fogyasztják. Nem csak azért kedvelem a mormotát, mert az év nagyobbik felét átalussza, hanem mert példás közösségi életet is él. Az egy lakóhelyen élő állatok ugyanis szoros kapcsolatot tartanak egymással. Orrukat rendszeresen összedörgölik, fejüket összedugják. Ha valami gyanúsat észlelnek, netán ellenség közeledik, azt messze hangzó füttyen jelzik. Hideg éjszaka volt. Na de hát itt. Honnan jött az eső tegnap? De most úgy tűnik, hogy mindenféle felhőtámadás megtörik a sziklákon. Hát most mondja, hogy az ember ne üljön le másodpercenként gyönyörködni. Hát ezt a gyönyörűsége. Ezt a gyönyörűsége. Itt az ideje, hogy főzzek magamnak egy jó levest. Milyen jó, mi nem? Az most itt átértékelődik. Csomagolásban érkezik, hegyi patak, hűs vizekkel hozzá. Ez az egyszerű porleves is mennyország. Na hát az ergének gidája van. I don't believe this. Az ergének kis gidája van. 2 kis gidája van. Ma tényleg nehezen hiszem, hogy ilyen szerencsém van. Egy gida.
Még egy gida, és ott a felnőtt állat. Ezen kis házi zergém. Az ergében azt csodálom a legjobban, ahogyan a sziklákon mozog. A sziklavilág igazi akrobatája. Mindezt nem csupán erős izületeinek és izomzatának köszönheti, hanem elsősorban különleges felépítésű, amolyan csúszásgátlóval ellátott patájának. A hosszú, hátul széles, előrefelé keskenyedő pata szinte tapadókoronként ragad a sziklaajzathoz. Ahogy elnézem, ilyen patákkal még a hó hátán is meg lehet élni. Biztos nem alszanak téli álmot. Tényleg? Vajon mit csinálhatnak az ergék télen? A hosszú, hideg teleken? Mindjárt utána nézek. A Tátra télen valóban a csendvilága. Vagy mégsem. Az ergék állítólag tartósan rossz időben és magas hóban lehúzódnak az erdőkbe. Egyelőre nem látok egyet sem. Hopp, ott van egy. Hát mi más csinálhatna? Legelészik. Azt hiszem, én sem várok arra, hogy eljöjjön ide a napocska, értem? Én megyek elébe. Ha én zerge lennék, most röhögve másznék, kicsiny lábacskámmal, szuzmos gránitra hágnék. Hogy mi lehetett itt a jégkorban? Hát lefogadom, hogy Gletscher. De minek ide fogadni? Elő a time hopot. Figyelem, elkészülni. Hát ez. A jégmező. A nagy, végtelen jégmező. Most épp a Kárpátokig ér a sarkvidéki jégtakaró. Egy gigászi Gletscher. A jégkor legnagyobb jégtakarója. Hát lehet máshogy befejezni egy jégkorszaki barangolást, mint a valaha volt legnagyobb jégmezőn. Pókok, mormoták, szirtisasok, zergék. A legfontosabbat tőletek tanultam. Figyelj, bújj el, kapaszkodj!
és akkor a jég hátán is megélsz. Megállj! Akkor sem megyek vissza a sasfészekbe. Akkor sem megyek vissza a sasfészekbe. Akkor sem.